ismét megrendezi a Bábesbólyai Tudományegyetem Fizika Intézete a nagyon népszerű Kísérletszomba című rendezvényét. Sándor Bulcsút, a Magyar Fizika Intézet adjunktusát, egyetemi adjunktusát köszöntöm a stúdióban, jó napot kívánok! Köszöntöm a nézőket! Hát ez egy nagyon népszerű rendezvény, hogyha jól tudom, már 11. éve, kipróbálható kísérleteknek lehetnek tanúi, ugye az egyetem főépületében, szombaton az érdeklődők. Azok számára, akik nem ismerik a rendezvényt, mondjuk el, mutassuk be, miről van szó. Így van, ez a rendezvény idén 11. alkalommal lesz megszervezve, de igazából kimaradt 3 év a pandémia miatt, úgyhogy így már egy hosszú történettel rendelkező rendezvény. A főépületben mindenféle interaktív kísérletet mutatunk be gyerekek, iskolások, középiskolások számára. Ki lehet őket próbálni, meg lehet fogni, részt lehet venni a játékokban, mert lesznek játékok is, ugyanakkor előadások is, fizika show, ahova be lehet ülni, és érdekesebbnél érdekesebb kísérleteket lehet megnézni. Mi az, ami vonza az embereket? Milyen kísérleteket láthatunk ott? Elsősorban úgy gondolom, hogy az vonzó az emberek számára, hogy a kísérletek olyanok, amelyek mondjuk fizikaóráról nem ismerősek, amelyeket máshol nem lehet megnézni, esetleg YouTube videókon, de viszont itt élőben ki lehet próbálni, meg lehet fogni őket. Ki a célközönség? Mert ugye gyerekekről beszélünk, de hát gondolom nem csak a fiatalok. Igen, elsősorban gyerekeknek, iskolásoknak és középiskolásoknak szánjuk a rendezvényt, de mindenkit szeretettel várunk, nagyszülőket, hozzá kell az unokákat, felnőtteket, fiatalokat. Úgy gondoljuk, hogy mindenki számára van olyan kísérlet, olyan bemutató, amely élvezhető, ami valami újdonságot ad, amit érdekesnek találnak, és amiből tanulnak valamit. Mit mutat az elmúlt 11 év tapasztalata? Érdeklődnek, sokan részt vesznek? Igen, hát a pandémia előtt több mint 1000 résztvevő volt egy-egy ilyen rendezvényen. Nagyon sok gyerek jön szülőkkel, fiatalok, iskolások, iskolás csoportok érkeznek autóbuszokkal, úgyhogy nagyon népszerű rendezvény. Reméljük, hogy idén is sikerül megszólítani ezeket a gyerekeket, iskolásokat, és minél többen eljönnek. Kik mutatják be ezeket a kísérleteket, vagy ez hogy történik? Ki dönti el, hogy ki fog bemutatni, és mit? Igen, a bemutatók nagy részét a fizikakar hallgatói végzik, tehát diákok, egyetemisták. Ez nekik ugyanakkor szakmai gyakorlat is, megtanulják, hogyan kell elmagyarázni, közérthetően elmondani, beszélni egy fizika kísérletről, jelenségről. De ugyanakkor természetesen a fizikakar oktatói is részt vesznek ezekben. Elsősorban itt a nagy előadásban, de más kísérletekben is. Lesz egy előadás is, a Káosz világa című előadás. Itt kiírtátok, hogy 12 éven felüliek számára. Igen, ez egy olyan előadás, ami valamivel hosszabb terjedelmű. A kísérletek, a többi kísérlet az 5 perc alatt kipróbálható, megnézhető, valahol többet el lehet időzni. Ez viszont egy ilyen 40-45 perces előadás lesz, úgyhogy ezért javasoljuk inkább a nagyobbaknak. A káoszról lesz szó, a kaotikus dinamikáról. Azt szeretnénk megmutatni, hogy annak ellenére, hogy egy talán kuriózum, keveset tudnak róla az átlagember, keveset tud erről. Egy nagyon gyakori jelenség, nagyon egyszerű rendszerekben megjelenhet a káosz, és hát ennek a tulajdonságait szeretnénk megmutatni. Ez most nagyon érdekesen hangzik, eddig a káoszról, úgy káosszal nem a matematikát vagy a fizikát kötötte össze az ember. Igen. Ez az első alkalom, hogy laikusként ilyenről hallok. Tehát a káosz magában a fizikában is felfedezhet. Természetesen. Igen. Egy csomó fizikai rendszerben megjelenik a káosz, mint hát egy olyan viselkedés, egy olyan dinamika, amit nem tudunk előrejelezni. De ettől függetlenül van egy csomó tulajdonság, amit le tudunk írni pontosan matematikailag, elméletekkel. Tehát nem csak az emberi agyban teremtődik. Nem csak az emberi agyban, nem csak a szobában van káosz, sőt, fizika, matematikai szemszögből nem ezt nevezzük káosznak, hanem egy időbeli viselkedést, egy dinamikát. Ki fogja ezt az előadást tartani? Ebben az előadásban 4-5 oktató is részt fog venni, ezen kívül számos diák fog segítséget nyújtani. Ez egy interaktív előadás lesz, benne játék, ahol a közönséget is bevonjuk, és akkor minden kísérletnek van egy felelőse, egy diák, egy oktató, aki azt prezentálja, bemutatja.
Itt még felhívnám arra a figyelmet, hogy az előadás 4 alkalommal lesz bemutatva szombaton, 2 magyar és 2 román nyelven. Magyarul 11 és 1 órától lehet megtekinteni, meglátogatni az előadást, úgyhogy arra kérjük az érdeklődőket, hogy jöjjenek oda korábban, 10 perc, 4 órával korábban, hogy tudják elfoglalni helyeiket. Ez nagyon érdekesen hangzik, mármint az előadás címe, meg a miensége, biztosan, hogy rengetegen jelentkeznek, vagy szeretnének eljutni erre az előadásra. Reméljük, minél többen ott lesznek. Nagyon sok érdekes kísérletet készítettünk ehhez is. Bemutatjuk a kettősingát, lesz benne egy csepegőcsap, lesz benne kaotikusan mozgó robot, de még egy csomó más érdekesség, játék, ahogy mondtam. Tehát mindenkit szeretném. Választ is találunk itt bizonyos dolgokra, most nem menjek át pszichológiára, hiszen fizikáról van szó. Reméljük, hogy fognak tanulni is belőle, tehát mindenki számára lesz valami újdonság. Erről meg vagyok győződve amúgy, és reméljük, hogy mindenki számára lesz valami, amit hazavihet innen, valami, amit megtanult, megértett, amivel maradt. Hamarosan kezdődnek az egyetemre való beiratkozások. Mennyire népszerű a fizika kar Kolozsváron? Igen. Kíváncsi lennék erre. A fizika, azt mondanám, hogy Kelet-Európában sajnos kevésbé népszerű, mint tőlünk nyugatabbra. Vajon miért? Hát talán ennek történelmi okai vannak, meg talán egy picit a gazdasági lemaradás, mert azt látjuk, hogy tőlünk nyugatabbra fizikusként nagyon nagy érdeklődés van a cégek iránt, az ipar nagyon sok fizikus hallgatót felvesz, fizikus végzettet felvesz, és ez nálunk csak most kezd kialakulni. Úgyhogy mi abban reménykedünk, hogy újból népszerűvé válik a fizika, úgy, ahogy mondjuk néhány évtizeddel ezelőtt az volt, és újból rájönnek az emberek, hogy fizikusként az ember nem csak tanár tud lenni, vagy kutató, bár ezek is nagyon fontos és nagyon érdekes szakmák, de ezen kívül rengeteg cégnél a kutatásfejlesztésben el lehet helyezkedni, és a fizikusi gondolkodásmód az tulajdonképpen bárhol megállja a helyét. Fizikusként nagyon könnyen meg tudunk tanulni bármilyen más módszert, bármilyen problémát megoldani. Úgyhogy ha éppen programozni van szüksége, egy programozóra van szüksége egy cégnek, nagyon gyakran fizikust választ, mert ő amellett, hogy programozni is tud, átlát bizonyos problémákat más szemszögből az egészében, és megpróbál ezekre a problémákra választ adni, amellett, hogy megírja a szükséges szoftvert hozzá. Na hát ez már egy nagyon jó jel. Betelnek a helyek az egyetemen? Hát többnyire nagyjából, vagy egy-két hely marad. Elég nagy a fluktuáció, viszont kevés diákkal dolgozunk, kevés hely van, úgyhogy ehhez képest néhány diák is már nagy fluktuációt jelent. A jó hír viszont az, hogy azok, akik hozzánk jönnek, szerencsére az elmúlt években, évtizedekben mindig nagyon jó képességű, nagyon érdeklődő, motivált diákok, úgyhogy a többségük el is végzi a fizikát, és mindemellett az idő alatt, amíg hallgató, nagyon sok versenyen vesznek részt, ETDK-n, OTDK-n, és ott is díjakat szereznek, úgyhogy megállják a helyüket, nem csak helyi szinten, hanem mondjuk Kárpát-medencei szinten is. És már van lehetőségük arra is, hogy könnyebben elhelyezkedjenek? Igen, már az elmúlt években megjelentek, hát nagyon sok kolozsvári cég, aki praktikát, tehát gyakorlatot szervez fizikus hallgatóknak, és ők keresnek olyanokat, akik rendelkeznek egy megfelelő fizikai háttértudással is, amellett, hogy tudnak mondjuk mérni, programozni. Igen, tulajdonképpen egyre több cég keresi a fizikusokat. Na hát, köszönjük szépen, hogy eljött hozzánk adásba, és ne feledjék, kedves nézőink, hogy szombaton a Bábesbólyai Tudományegyetem főépületében kísérletszombattal várja önöket az egyetem fizika kara.